Hello, én Pozsár László vagyok, és itt az öcsém. Sziasztok, én Leo vagyok. És ez az első videóklipünk a B13. De hát kezdjük. Volt, amikor azt hittem, hogy nincs értelme ennek az életnek. De aztán jöttek a félelmek, és megtanultam, hogy mik azok az érzelmek. És mi az élet értelme? Ja, értelme. Örülök az élet, ezen a vidéken. Mosolyogva fogok meghalni, öcsém, látod, ez az ember világom. Ja, látom. És azt kiáltom, legyen boldog minden gyermek ezen a világon. Ja, legyen boldog minden gyermek ezen